A missziós csapatba úgy kerültem bele, hogy a szétválasztó műtétet követően kerestek meg azzal, hogy az ikreknek a rehabilitációjában segítséget nyújtsak a Bangladesben működő terapeutáknak. És mivel itthon hasonló sérüléssel szenvedő gyermekeknek a rehabilitációjával foglalkozunk, ezért elég nagy tapasztalattal rendelkezünk, mind az enyhébb, mind a súlyosabb esetekben, mint Rabája és Rukaja. Kezdetben itthonról segítettem a csapat munkáját, egyrészt úgy, hogy Császár Zsuzsa pszichológus jött el hozzánk az osztályra, és a hasonló állapotú gyermekek terápiáját és a velük és a szülőkkel történő kommunikációt figyelte, másrészt pedig Gitta konduktor, aki később ki is utazott hosszabb időszakra az ikrekhez, jött el, és tanult a terapeutáktól speciális technikákat és módszereket ahhoz, hogy hogyan lehet főleg Rukaja állapotában a tudati ébredést segíteni, és az ő állapotát minél inkább előrébb mozdítani. És elérkeztünk egy olyan ponthoz, amikor megkértek, hogy menjek ki személyesen, és egyrészt nézzem meg az ottani munkát, másrészt segítsek abba, hogy hogyan folytatódjon az ottani rehabilitációja a gyermekeknek. Így kerültem ki Bangladesbe a csapattal együtt, és nagyon érdekes volt ez az utazás. Azt gondolom, hogy sose jutottam volna el ide, de szakmailag is egy nagyon nagy megtapasztalás volt, mert minden terapeuta rendelkezésre állt az ottani rehabilitációhoz, a gyógytornásztól, az ergoterapeutáig, a logopédustól kezdve tényleg minden terapeuta magas színvonalon dolgozott, és tulajdonképpen nekem egy koordinátor szerepem volt, hogy az én szakmai tudásomat át tudjam nekik adni, mert főleg Rukaja állapotában ilyen súlyos károsodásokkal, vagy ilyen állapotban lévő gyermekkel még nem dolgoztak, és ebben kellett nekik segítséget adni, hogy hogyan rakjuk össze az ő terápiáját. Azt gondolom, hogy különösen nagy segítség volt Gittának a jelenléte, főleg az, hogy ő egy hosszabb időszakot tudott kint tölteni a családdal együtt, és így a konduktív pedagógia módszerével tulajdonképpen a családot is tanította arra, hogy hogyan kell egy ilyen állapotú gyermekekkel élni, hogyan tudják az életüket újjá szervezni, és azt gondolom, hogy ebben tudott ő nagyon-nagyon sokat adni a családnak, hiszen gyakorlatilag együtt élt velük egy hónapot. A rehabilitációs intézményeket, a környéken elérhető rehabilitációs intézményeket mind meglátogattuk, ami nekem szintén nagyon, nagyon érdekes volt, mert tényleg a helyi viszonyokhoz alkalmazkodva és a helyi kultúrához alkalmazkodva minden szinten magas ellátást tudtak biztosítani a gyermekeknek és a felnőtteknek egyaránt. Nekem fantasztikus volt az, hogy mennyi sok terapeuta és mennyi sok terápiás helység van, az, hogy tényleg az ottani élethez igazítva adaptálták a különböző ellátásokat. Például azt is megtanították, hogy egy mozgássérült ember hogyan tud újra riksán közlekedni, vagy a kerekesszékeket úgy rakták össze, hogy a riksa alkatrészekből megszerelhető volt, és sok-sok olyan eszközt, amit nálunk milliós nagyságrendben lehet megkapni, azt ott a saját kis műhelyükbe az általuk megtanított, akár fogyatékkal élő emberekkel készítették el, és így elérhetővé tették mindenki számára. Ez nekem egy nagyon érdekes megtapasztalás volt. Szeretünk az ikrekről, mint ikrek beszélni, de a szétválasztó műtét után 2 teljesen különböző gyermeket kaptuk, és az ő rehabilitációjukat is külön kell kezelni, külön kell nézni, még akkor is, hogyha egy családban vannak, és ők attól még ikrek és együtt maradtak. Hogyha Rabáját nézzük ki, mikor én először láttam Rabáját, akkor éppen itt a felállás környékén tartott, épp hogy beszélni kezdett, és egy nagyon komoly, intenzív fejlesztés és napi feladat
feladatokat kaptak a szülők is, tehát akkor volt a legnagyobb munka, ami egy jó évig folytatódott vele, és ennek meg is lett az eredménye, hiszen napról napra újakat tanult, önállóan járóképes, beszél, és majdnem életkorának megfelelően teljesít. Az ő felmérésüket nagyon nehéz a mi európai módszereinkkel megtenni, hiszen teljesen más környezetből jöttek, de azt mondhatom, hogy jelenleg azt látjuk, hogy Rabea az életkorának megfelelő szinten tart, kisebb nehézségei nagy valószínűséggel mindig lesznek, de önálló életre és boldog életre képes lesz, és reméljük, hogy ezt 10 év múlva is ugyanezt mondhatjuk el, de a jelenlegi állapotában én azt látom, hogy az ő rehabilitációja az tényleg ebből a szempontból is sikeres, hiszen boldog és önfeledten játszik a kortársaival. Rukaja ennél egy sokkal nehezebb állapotból indult, hiszen ő egy súlyos koponya agysérülést, vagy inkább egy súlyos agysérülést szenvedett a műtétet követő szövődmények miatt, aminek következtében az idegrendszere súlyosan károsodott, és amikor először láttam őt, akkor nagyon-nagyon szenvedett. A legfontosabb az volt, hogy valahogy ezt az egész önmagában menő köröket, az éjjel-nappal történő sírást és feszengést valahogy megoldjuk, megnyugtassuk, segíthettünk a gyógyszeres kezelésében, a nagyon feszes izmokra botulinumtoxint alkalmaztunk, és emellett tanítottuk a terapeutákat és a szülőket is arra, hogy hogyan lehet minél jobb állapotba hozni Rukaját. Az édesanyának meg kellett tanítani az ő etetését, a megnyugtatását és egyáltalán az ápolását, ellátását. Mindeközben folytak a terápiák, amelyek főként passzív technikák voltak vele kapcsolatban, tehát aktív megnyilvánulásokat kevesebbet észleltünk. Talán azt, hogy hangra figyel, a szüleit észleli és érzékeli, ezek azóta is megvannak, és azt látjuk, hogy elnyugodott azzal, hogy hazakerült, mindenképpen egy sokkal jobb állapotot értünk el nála, bár azt is látjuk, hogy ő azért súlyos károsodásokkal él jelenleg is, ápolást és ellátást igényel, de haza tudtak költözni, a szülők megtanulták az ápolását, és időről időre látjuk azokat a mosolyokat, apró jelzéseket, amik neki az életében fontosak, és amik azt gondolom, hogy a szülő számára is nagyon fontosak, hogy békében és nyugalomban van. Ebből várhatók még kisebb előrelépések és fejlődések, de ő biztos, hogy mindig valakinek a segítségére vagy ápolására fog szorulni. Tehát a rehabilitációnak az a lényege, hogy az adott képességekhez a legnagyobb életminőséget adjuk, nem csak a gyermeknek, hanem az egész családnak. És én azt gondolom, hogy ez volt az, amiben segíteni tudtunk, hogy ne azt nézzük ott, hogy a gyermeknek mit tudunk adni, hogy egyben a családot hogyan rehabilitáljuk, és azzal, hogy ők haza tudtak költözni, az otthoni életüket tudják folytatni, még úgy is, hogy nem ugyanazt a 2 gyereket kapták vissza, de sose ezt nem is ígérte senki, hiszen ugyanazt a gyermeket, ikreket nem tudták visszakapni, de azt gondolom, hogy mindenképpen jövőt tudtunk adni a családnak, és boldogan együtt tudnak élni a 2, illetve a 3 gyermekükkel. Nekem az egész egy kicsit ilyen álom volt, hogy eljutottam ide, és nekem nagyon nagy megdöbbenésem volt az, hogy milyen magas szintű rehabilitációs ellátást láttam, főleg bizonyos centrumokban, ahol tényleg a betegek bekerülésétől a foglalkoztatásig, a családi helyzetük megoldásáig és a hazagondozásukig követik is, és viszik őket. Láthattunk például egy kerekesszékes kosárlabda meccset, amikor ugyanolyan felhőtlenül és nálunk is kapható szuperednél szuperebb székekkel játszottak és élvezték a fiatalok és a gyerekek a játékot, tehát nekem ez volt a megdöbbentő, hogy ott is lehet ilyet csinálni, és lehet, hogy bizonyos dolgokban jobban csinálják, mint ahogy itt Európában, vagy ahogy mi Magyarországon. Úgyhogy nekem ez egy nagyon nagy élmény volt, és mindig a kollégáimnak is felemlegetem, és mutatom, hogy ott is vannak ilyen helyek, és milyen csodahelyek vannak.
Azzal, hogy kint töltöttünk még 2 hetet, hogy felmérjük a lehetőségeket, a gyermekeket, és megtaláljuk a legjobb helyet és módot a rehabilitációra. Ez azóta is fennmaradó kapcsolat. Időről időre konzultálunk a kint lévőkkel, akár az ikrek állapotáról, de például a Covid-járvány kapcsán a gyermekek rehabilitációs ellátásának a nehézségeiről, vagy hogy milyen szabályok mentén tudjuk folytatni ezek a gyermekeknek a rehabilitációját itt Magyarországon, vagy a Covid-hoz kapcsolt rehabilitációs szükségletekről is szoktunk levélváltásokat és megbeszéléseket tartani, és az egyik gyógytornász, aki részt vett az ikrek folyamatos ellátásában, Szirát pedig egy ösztöndíjat kapott itt Magyarországon, és a gyógytornász MSC képzést végzi itt angol nyelven, és emellett bejár hozzánk, vagy lehetőséget adtunk neki, hogy a mi kórházunkba, rehabilitációs osztályunkra, és egyéb korai fejlesztőkbe is lehetőséget kapjon tanulni, bejárni, és hazavinni innen azt az élménytudást, amit itt szert tehet. Ezt nehéz megmondani, hogy ki a nyertese, vagy hogy van, és itt viszont nem lehet külön nézni, hanem itt az egész családot és a környezetet egyben kell nézni, hiszen nem lehet önállóan az egyik meg a másik gyereket venni, vagy a szülőket venni. Én azt gondolom, hogy abból a szempontból, hogy ők ahogy otthon tudnak élni, azóta küldenek felvételeket, az anya vissza tudott menni, dolgozni, időről időre bejár az iskolába, visszailleszkedtek abba a kultúrába, abba a közösségbe, amelyben talán ők nem voltak pont a sziámi ikrek miatt benne, hogy a gyerekek tudnak a családban élni, ezek mind-mind pozitívumok. Rabea mindenképpen azt gondolom, hogy nyertese ennek a beavatkozásnak, ha lehet így fogalmazni, bár évek múlva fog kiderülni, hogy nála is esetleg kisebb-nagyobb nehézségek, például tanulásban hogyan fognak jelentkezni, vagy tényleg teljes élettel, és fog fölnőni és élni tovább a mindennapjait. Rukaja esetében sokkal nehezebb megmondani a jövőt, vagy hogy siker, vagy nem siker, de én azt gondolom, hogy a rehabilitáció nem mindig erről szól, és a mi munkánk nem mindig erről szól, hogy egyértelműen sikereket könyveljünk el, hiszen mikor belevágott a csapat ebbe az egészbe, akkor sem tudta előre elkönyvelni, és mikor a szülők döntöttek a műtét mellett, ők se tudták, hogy mit is vállalnak, de bíztunk a segítségben, bíztunk magunkba, és azt gondolom, hogy az isteni gondviselésben. És a mi egyik dolgunk az, hogy már egyszer történt egy csoda. Én azt gondolom, hogy ez az egész műtét, és hogy ezt ilyen hosszú órákon keresztül el tudták végezni, és meg tudták csinálni, ehhez is egy felsőbb erő és egy isteni gondviselés kellett. Én azt gondolom, hogy ez maga is csoda, és én sokszor úgy érzem, hogy a mi feladatunk az, hogy a következő csodáig eljuttassuk, megtartsuk a gyermekeket, hiszen a csodák, vagy ha mondhatjuk a kutatási eredmények fejlődésével, azok is csodák nem rajtunk múlnak, és hogyha ebben az állapotban is egy jó létben tudjuk Rukaját tovább megőrizni és tartani, akkor lehet, hogy egyszer eljön a következő csoda is, akár a fentiek, akár az emberek által, és ő is jó életet fog élni.